Sziasztok srácok, én Krisztián, és elkezdtünk egy új videót, amiből most hiperezni fogunk egy kicsit. Srácok, nem mindig lesz majd videó. Igen, majd igyekszek, csak az internetünkkel lett valami, és most nem megy rendesen. Attól még várhatóak a tartalmak valamennyire. Úgyhogy ja. Igen, én csináltam egy kis pályát. Remélem jó amúgy nektek, de sok munka volt vele, úgyhogy ja. Igen. Most facecam is van. Srácok. Várjatok, csak a facecamot lekisebbítsük. Ide berakjuk. És akkor nem fog, jaj. És akkor így nem fog engem zavarni, meg titeket se. Úgyhogy ja, ez most vágott videó lesz, majd nem tudom, hogy milyen lesz ez vágva. Csak évezzétek ezt a videót, az már ki lesz téve. Most, várjatok, kereken 23. Mondjuk, hát lássátok, 23 van kereken. Majdnem éjfél van. Csak felveszem már ezt a videót, hogy legyen videó. Úgyhogy ja, későbbiekben. Ha így villog a képen, ez azért van, mert testvérem játszik. Igen. Játok a háttérbe is pofázik. Csináltam, srácok, ilyen gunshop szerűséget. Lássátok. Ezt így megfogom. Adventure-ben van majd a pálya. Jaj, csak laggoltam egyet. Ezt így kirakom, ezt megfogja. Onnantól adhatja be a pénzt. Ez a pénz. Itt beadja, megkérdezi melyik fegyver, ha RPG-t választ nem adok, hogyha mondjuk itt van, hogy AK, akkor ezt odaadom neki, és akkor vigye. Ha kétszer jön már ide, akkor meg elküldöm a rákba. Azért, mert utána rákapnak, és folyamatban iránynak osztani volt. Ja. Úgyhogy, és itt lehet kijönni. Szokásos izé. Igen, mikor kijövünk. Csak nem. Izé. Csak nem olyan izék. Csak az RPG-t vegyük ki onnan. Csak az RPG-t lehessen kivenni. Jó, oda is, csak RPG-re ne tudjanak benyúlni, bármelyik fegyverre ér, már tudjátok így most, ahogy ugortam, tudjanak izélni is. Ja, amúgy tényleg, srácok, köszönöm a 55 feliratkozót is. Mostantól lehet vágva lesz egy csomó videóm. Ja. Barátomnak mindjárt megemlítem a nevét. Igaz, nem izé, hogy hívják? Nem videós ő is, de most bemondom a nevét, hogy hívják. Gábornak hívják, ő legjobb barátom majdnem. Ővele szoktam játszani az iskolába, srácok. Na mindegy,
Fáradt vagyok. Várjál. Jó. Nem reggeltem. Nem bírok aludni. Úgyhogy... Ja. Úgyhogy... Építsünk, srácok, egy új arénát. Új aréna. Srácok, lassan egy saját készítésű kártyát fogok csinálni. És aki feliratkozik, és el tud jönni, és közelemben van, akkor oda tudom menni. Ez ilyen VIP saját kártya. Barátoknak már egyből megvan, alapból már én adtam 2 gyereknek is. Úgyhogy lassan lesznek VIP kártyáik. Én fogom gyártani, én fogom személyesen aláírni. Úgyhogy ja, ez tök ingyenes, ezek nem pénz, semmi pénz, csak ingyen van. Ami rajta van a Stumble Guys nevem is. Aki befriendel, aki nem, és ennyi. Kérdezni, nem vagyok megfázva, csak allergia. Ja. Bocsánat, csak tényleg fáradt vagyok. Jó, kis pisztolyocskás. Srácok, ide van rejtve egy pisztoly. Így feltenni. Srácok, ez volt a legrosszabb rész. Igen, itt fel lehet menni egy jumppal, de hogyha itt rányomsz a respawnra, kiszállsz, visszaszállsz, azt itt vagy. És leestünk. Ja, srácok, úgyhogy... Már nagyon régen volt rövid videóm is. Rövid videóm, hosszú videóm. Igen. Remélem most jó a hangzás is. Nem tudom, kinek jó, kinek rossz, nem tudjuk meg. Igen. Srácok, valami rajzolós játékban játszik a testvérem, nem tudom. Tiszta életű az egész játék. Úgyhogy halljátok most is ezt a hangot, akkor az a játéknak a hangja. Véletlenül semmilyen más állat vagy valamit, esküszöm, tényleg nem. Csak gyászos játékkal játszik. Tesó, már bocsánat a csúnya beszédért. De nem lehet rendesen felugrani. Itt végig sétálunk szépen addig. Most a feljövő részlegen jövünk fel. Százalékon vagyok, mindjárt teszem töltőre, srácok. Dani? Töltőt hol lehet találni? Nem tudom. Afrikában talán biztos. Töltőt, zsebkendőt. Na hát ez nekem nincsen. Itt folyik az orromat. Gyász, kieszi ezt az allergiát.
The Walking Zombie. Ja, és leugrunk. Bim. Loading data. Amúgy mi komoly már, Krisztián? He? Telefonom internetes, gépen meg nem. Bocsánat. Az mi, Dani? Minecraft. Nem Minecraft, aznak nincs ilyen. Ez srácok nem lesz hosszú videó. Csak közben nézni kell, hogy hol a levegő lauda. Úgyhogy, ja, itt jumpolgatunk, srácok. Végig mutatom az egész mappot. Ezt a srácok, ez a hard jump. Bingolós, ilyenek, olyanok. English, ez expedient. Este meg kilométert, az biztos. Belehalt volna már rég akarok, szerint. Ja. Milyen játék ezt a kisfiú? Mindegy. Így gyászos játék, szokásosan. Dek. Kussoltasd el azt a játékomat. Why? Flurrá lesz. Gratulálok. Az egy gyerek úgy rugdosodik a játékba. Nem igazi gyerek, hanem csak ilyen gyászos játék. Na hát srácok, ez nem volt hosszú videó.